Békesség néktek! Péter apostol a második levelének a harmadik fejezete 16. versében azt mondja Pál apostol leveleiről, amelyekben vannak némely nehezen érthető dolgok. Hát tudta Péter apostol, hogy Pál az olyan szellemi mélységeket próbál megragadni és továbbadni a hallgatóknak, amelyek valóban néha nagyon nehezen érthetők. A hívő életünk tele van nehezen érthető dolgokkal, akár ha bibliai igazságokra gondolunk, akár pedig a velünk történt eseményekre. Vannak azonban olyan dolgok is, amik nem nehezen megérthetőek, nem nehezen megfoghatóak. Amikor eljöttem most korcsolyázni, próbálgatom magamat, itt van a kis felszerelésem, és ezen a nagyon hosszú, egyenes szakaszon, ami le van betonozva több mint 40 kilométeren át, itt a Berettyó partján, hát ezen szoktam én egy kicsit mostanában korcsolyázni, hogy már tudhatjátok. Általában látok olyan állatokat, amiket szívesen felvennék és megmutatnék nektek valami igei üzenettel összekötve, de ezek az állatok elszaladnak, elrepülnek. Most például egy őz mellett mentem el, de hogy közeledtem, elszaladt, valamint egy nyári lúd házaspár mellett jöttem el, de mire próbáltam volna őket lencse végre kapni, hát elszálltak az égbe. Viszont korcsolyázás közben találtam egy olyan állatot, amely nem szaladt el. Itt ez az apró picike teknős béka. Látjátok, milyen kis cuki, keresztül ment az úton, hát még vigyáznom is kellett, hogy el ne üssem, azt hittem, hogy valamilyen kő, mert ha egy kőre rámegyek, akkor bizony könnyen elesek az én kis korcsolyámmal. Azonban, mikor elmentem mellette, láttam, hogy ez egy teknős béka. Na, ezzel a teknős békával nagyon nagy szerencsém volt, ugyanis ez nem szaladt el. Ezt meg tudom fogni, be tudom nektek mutatni. És vannak olyan szellemi igazságok, jaj, most meg elindul, csikizi a kezemet. Vannak olyan szellemi igazságok, amelyek szint úgy nem olyan nehezek. Némely dolgok nehezen megérthetőek, de vannak olyan dolgok, amik könnyen megérthetőek. És azt hiszem az, hogy bűnösök vagyunk, és az Úr Jézus a bűneinkért meghalt a kereszten, és hogy neki nem volt bűne, mert érte nem lett volna, aki meghaljon a kereszten. De ő tökéletes volt, bűntelen, és bemutatott Isten előtt egy tökéletes áldozatot, mert a bűn büntetése a halál, és ezért ő meghalt, és ki van a bűnünk büntetése fizetve, és ezért nem kell már bűnhődnie egyetlen embernek sem a bűnei miatt. Hát azt hiszem, hogy ez eléggé ilyen szellemi egyszer egy. Na, elengedem ezt a kis teknős békát, de veletek még folytatom egy picit. Én azt szeretném, hogyha rájönnénk arra, hogy a bűneinknek a büntetése az már rendben van téve. Ez egyszerű dolog, ez nem nehezen megfogható. Ez ilyen teknős béka szellemi igazság. Ezt még te is megfoghatod, nem fog elszaladni és elrepülni. Ki van fizetve a váltság, érted? Egyetlen dolgot kell csinálnod azért, hogy ez hatással legyen az életedre. Higgy benne. És a legkönnyebb dolog, amit az ember tud csinálni, az a hit. Ezzel nem hozzáteszünk az üdvösségünkhöz, hiszen a 100%-ig Jézus Krisztus és Isten műve. De a hit által fogadjuk el az üdvösségünket. A hit által lépünk be az Isten jelenlétébe. A hit által kapjuk meg, lesz részünk a bűneink bocsánatában. Olyan ez, mint a pénzed, a pénztárcádban, amit apukától kaptál, vagy ajándékba, vagy adományba kaptál, nem kellett érte megdolgozz, de azért, hogy kenyér legyen belőle, el kell menni a boltba, és be kell váltsd. Ugye? Egyszerű, nem nehezen felfogható dolgok ezek. Hát kérlek, hogy ragadd meg hittel ezt a kegyelmet, és hidd azt, hogy Jézus a te megváltód is. És amikor ezt hiszed, elkezdenek az új élet erői munkálkodni benned. Adja Isten, hogy ezt bőven megtapasztald, ebben az új és örök életben legyen bőven részed. Amen.